Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, Szedlacsik Miklósnak hívnak. Köszöntöm azokat is, akik ugye nem csak innen a környékről, hanem a tengeren túlról nézik az élőadást. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem az nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegezi egymást kortól nemtől függetlenül. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világ alakulásával, ahogy a jelenlegi világ van? Nagyon. Ugye ez a nagyon elégedettség, ez azt jelenti, hogy nem vagytok elégedettek? Ja. És mi baj van a jelenlegi világgal? Azt már kérdezem, vagy 10 éve. Mi baj van a... Azóta javult? Elmúlt 10 év óta, szerintetek? Hát biztos, hogy érzékelitek, hogy javult-e vagy sem, nem? Javult a világ? Romlott? Rosszabb lett? Már romlott. Tehát ami azt jelenti, hogy ha 10 év alatt romlott, akkor szerinted a következő, mit tudom én, 2 évben, 5 évben, 10 évben jobb lesz? Igen. Igen, ha változtatunk rajta. Hát ha változtatunk rajta. Hát én azt mondom, hogy nem lesz jobb, csak bizonyos embereknek. Nem lesz jobb. Tehát a nagy többségnek nem lesz jobb. Azoknak lesz jobb, akik fejlődnek. És tudnak, képesek alkalmazkodni a helyzethez. Tehát akik erre nem képesek, azoknak rosszabb lesz. Egyre rosszabb, mint ahogy eddig is. Tehát nekem ez a 10 év, ez nagyon pozitív. Tehát nem rossz irányba fejlődött ez a 10 év, hanem jó irányba. Illetve 12, mióta elkezdtünk foglalkozni ezzel a dologgal főtevékenységben, mert ugye előtte csak vezetőknek tartottam ilyen típusú képzéseket, nem mint az első részben van, hanem mint a második részben. Ilyet, ami az első részben van, ilyet senkinek nem tartottam. Tehát ez elég egyedi, itt az elmúlt 12 év során lesz teljesen egyedi az első rész, a díjmentes rész. De a második rész az, és ahhoz hasonló, az volt tartva a vezetőknek. Tehát ugye én vezetőket is képzek 2000 óta, tehát 2000 óta, az akárhogy nézzük, az 22 éve. Embereket képzek 93 óta, az csak nem 30 éve, 29 éve. És emberekkel elkezdtem foglalkozni 87 óta, hát az meg most már akárhogy nézzük 35 éve, így van. Tehát nem most kezdtem, és ugye emiatt nem kevés emberrel sikerült foglalkoznom, hanem több tízezer emberrel foglalkoztam, de szó szerint. Vagy ugye ennek egy részével közvetlenül, egy részével közvetetten, és van saját szervezésű csapatom 91 óta, tehát saját szervezésű csapatom, ami azt jelenti, hogy 91 óta követnek emberek. Tehát 91 óta követnek emberek. Tehát követnek. Tehát most ne úgy értsétek a követést, mint a Facebookon van a követés, tudod? Hanem a szó szerinti követést értsetek. És amióta ugye emberekkel foglalkozok, azóta sikerült különböző területeken piacvezetői pozíciót elérni, konkrétan 4 különböző területen. Abból 3 pénzügyi terület volt, 2 olyan, amit olyan mértékű piacvezetői pozíciót sikerült elérni annak idején 2 pénzügyi területen, hogy azóta se tudták azt az eredményt elérni, amit. Pedig képzeljétek el, az egyiket befejeztük 2000-ben, a másikat meg 2007-ben, és azóta se sikerült azokat a számokat felülírni, amilyen piacvezetői pozíciót értünk el. És amit most csinálunk, abban is piacvezetők vagyunk,
a legtöbb coachot képezzük jelenleg Magyarországon, sőt lehet, hogy lassan el tudjuk azt mondani, hogy több coachot képezünk, mint az összes coachképző intézmény együttvéve, ami Magyarországon coachokat képez. Mi a coach? A coach a mi értelmezésünkben ember és életjobbító, az azt jelenti, hogy van arra tudása, hogy képes legyen az életet és az embert jobbítani, és hát ezzel kapcsolatban azért ezt azért megmutatnám, hogy van egy-két dolog, hoppá, van egy-két dolog, ami, nézzük, ami ugye egy kicsit egyedi, nem is ez a lényeg, hogy például abban egyetlen személy vagyok a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Ez mit jelent? Mert ugye ez nincs elmagyarázva. Na most egy kicsit elmagyarázom, ezt azt jelenti, hogy ugye egy olyan lények vagyunk, amely képes ugye ezen a két területen működni, tehát ez azért vagyunk képesek ezen a két területen, egy állat a szellemi területen nem tud működni, jó? Az csak az anyagi területen tud működni, egy ember képes arra, hogy az anyagi világban is, meg a szellemi világban is működjön, ez azért, mert kettős működésű emberek vagyunk, ami annyit jelent, hogy van egy testünk, és van egy lelkünk, a lelkünk az egy szellemlény, ami annyit jelent, hogy egy energialény, méghozzá egy halhatatlan energialény, a lelked a soha nem halt meg és soha nem fog meghalni, ami azt jelenti, hogy nyilván a lelked is egy teremtett lény, de egy olyan lény, amelyiknek végtelen az időtartama, azért mert energiából van, tehát a lelked az egy energialény és az energiát azt nem lehet elpusztítani, az egy elpusztíthatatlan valami, jó? Tehát a testünket a simán el lehet pusztítani, sőt el is pusztul, mint ugye tapasztaljuk a rég meghalt embereknél, hogy hol van már a testük, max a csontváz van, de több ezer év után más, az se biztos, hogy megmarad, ha olyan körülmények között van, főleg ha elég, akkor nem marad meg, de képzeld el, a maga a szellemlény, ami benned van, a lelked, az egy olyan lény, hogy semmilyen körülmények között nem elpusztítható. Tehát nem, például simán át tudnál menni a napon keresztül. Érted? A napon keresztül. Na most a napban meg ilyen több millió fokok vannak, és simán át tudnál menni rajta. Érted? Tehát ami azt jelenti, hogy maga a lelked, ha a lelked, tehát nem a tested megy át, az elég, de a lelked az simán át tudna menni a napon, érted? Tehát nincs, ami elpusztítja, tehát nincs a világegyetemben mondjuk olyan fegyver, amely képes lenne egy lelket elpusztítani. A lelket azt fogságba lehet ejteni, de nem lehet elpusztítani. Világos ez? Na most arra van törekvés, hogy az emberi lelkeket fogságba ejtsék, valamilyen fogságban most vagyunk is, mert a földbolygón vagyunk és a földbolygót nem tudjuk elhagyni, tehát hogyha te kilépnél a testedből, tudnád, hogy hogy kell kilépni, meg rendelkeznél azzal a technológiával, hogy kilépj, avval a tudással, hogy kilépj a testedből, sem tudnád elhagyni a bolygót, el tudnád hagyni, de magát, a bolygó erőterét nem tudnád elhagyni. Tehát föl tudnál menni egy bizonyos kilométer magasságig, de a fölé nem tudnál, tehát nem tudnál kilépni abból a körből, ami például nem tudnál átmenni a Marsra, vagy a Vénuszra, vagy a bármelyik másik bolygóra, de érdekes módon például a Holdra lehet, hogy el tudná menni, mert az még ezen az erőterem belül van. Na szóval a lényeg az, hogy mi egy olyan lények vagyunk, amely képes ezen a területen mozogni, és ez két olyan terület, ami külön világ. Bennünk van ez a külön világ, de mégis külön világ. Külön világ maga az anyag, és külön világ a szellemiség, és akármilyen hihetetlen, az anyagot maga a szellem és a szellemiség, a tudás hozza létre. Nem tudom, ez elég érthető volt-e. Tehát a világegyetemben nem lenne igaz, tehát ez igaz, tehát ez is igaz, tehát nem lenne élet a világegyetemben, hogyha magát az anyagot az értelmes lények nem hozták volna létre. Világos ez? És
maga a szellemlények hozzák létre. Tehát mi azért tudunk gondolkodni, mert van bennünk egy lélek. Ha nem lenne bennünk lélek, nem lennénk képesek a gondolkodásra. Ne keverjük össze a lelket az élet erővel. Ez két külön energia. Tehát például életerő nincs egy kőben, de van benne energia. Tehát mondjuk egy kődarabban, sőt, maga a kő az egy koncentrált energia. Oké? De nincs benne életerő. Tehát az életerő az kizárólag az, az élő lényekben van. Tehát a növényekbe, állatokba, emberbe, stb. Életerő, de az nem köthető össze magával a lélekkel. A lélek az egy külön más dolog. A lélek az egy nagyon, azért nagyon különleges dolog, mert közvetlenül a teremtő választotta ki a saját lelkéből, tehát saját magából. Tehát mindnyájan egy lélekből fakadunk. Tehát mondhatjuk azt, hogy mindnyájan lelki testvérek vagyunk egymással. Oké? De közelebbi testvérek, mint például egy ikertestvér, mert mi azonos lelkek vagyunk. Tehát a lelkünk az azonos, teljesen azonos. Nem különbözik. Egyben különbözik két ember lelke, azt úgy hívják, hogy tudás. Tehát mi emberek a lelkünk révén tudunk. Ha nem lenne lelkünk, nem lehetne tudásunk. Kétféleképpen tud működni egy ember, vagy tudás alapján, vagy ösztön alapján. Ha ösztön alapján működik, akkor úgy működik, mint az állatok, mert az állatok is ösztönök alapján működnek. Az ember ettől sokkal magasabb szintű, mert képes gondolkodni, oké? Sőt, képes megoldást találni még olyan dolgokra is, amiben nincs tudása. Oké? Tehát nincs tudás, és mégis képes az ember a megoldásra. Erre csináltak kísérletet. Az volt, hogy van az egy gyerekjáték, tudod, hogy ilyen gömb, és különböző idomú lukak vannak rajta, és a gyerekjáték az ugye úgy történik, tehát a gyerek úgy játszik vele, hogy az idomokat belerakja a gömbbe, de egy idom csak egy lukon keresztül tud átmenni, mert azzal a lukkal azonos. És ezt a kísérletet csináltak egy gyerekkel, meg egy majommal, egy fiatal majommal. És a gyerek meg tudta csinálni, úgyhogy sose mutatták meg neki, hogy hogy kell, a majom nem volt erre képes. Világos ez? Tehát egyszerűen a gyerek ki tudta kombinálni azt, hogy az hogy működik magától, érted? És hiába mutatták meg a majomnak, akkor se tudta megcsinálni, érted? De a gyerek minden további nélkül, úgyhogy meg sem mutatták neki. Szóval a lényeg az, hogy a lélek miatt vagyunk ilyenre képesek. De miért? Mert a lelkünk az egy olyan csodálatos dolog, hogy kapcsolatban áll olyan energiákkal, amin keresztül le tud hívni tudást. Érted? Le tud hívni tudást. Sőt, ha ezt a képességet valaki fejleszti, akkor akár másnak a lelkével, más lelkével, tehát más emberi lélek lelkével össze tud kapcsolódni. És az azt jelenti, hogy akár onnan képes tudás átvételére. Érted? Tehát maga a lélek az arra képes, hogy akár olyan információkhoz jusson, ami a Földön ismeretlen, és a világegyetemi tudásból van lehívva. Gondoljatok a feltalálókra.
Oké? Tehát a feltalálók olyan tudást hívtak le a világegyetemből, amivel a Földön lévő tudás nem volt előtte. Tehát nem rendelkezett a Földön senki azzal a tudással, mégis hozzáfértek ismeretekhez. Akkor mondok példát erre vonatkozóan, jó? Ugye nekem ez nem újdonság, azért, mert ugye én kapok, ha kérek olyan információkat, mondom, ha kérek, kapok olyan információkat, ami az emberek számára ismeretlen, és azzal kapcsolatban gyakorlatilag fogalmuk se volt az embereknek. Például, hogy hogy jött létre maga az Isten, a Teremtő Isten, az első, amely ugye kiválasztotta magából a lelkeket a világegyetemben, többek közt ugye az emberi lelkeket is. De az emberi lélek az nem különbözik bármilyen más értelmes lénynek a lelkétől, csak más tudással rendelkezik. Világos ez? No, szóval lényeg az, hogy mi egy olyan lények vagyunk itt a világegyetemben, amelyeknek van egy csodálatos tulajdonsága, ez maga a lélek. És a lelkük csak a felsőbbrendű lényeknek van. A felsőbbrendű lények az azt jelenti, hogy nem állat. Érted? Tehát képes gondolkodni. Azt jelenti. A felsőbbrendű lények persze különböző tudással rendelkeznek. A legtudatlanabb felsőbbrendű lény a világegyetemben az ember. Miért? Mert mikor leszületett, előtte elvették a tudását. Világos ez? És ezáltal ugye egy dolog maradt, mikor leszülettünk, tehát hogyha egy lélekből kitörlik az összes tudást, mert erre van technológia, ha kitörlik az összes tudást, akkor egy dolog marad, a feltétel nélküli szeretet. És minden ember, aki lejött a Földre, fogantatással jöttünk le, tehát fogantatással, minden egyes ember, aki lélekként lejött a fogantatás pillanatában, az egy dologgal rendelkezett, a feltétel nélküli szeretettel. Oké? És itt egy kérdés van, hogy azóta, mióta feltétel nélküli szeretettel leszülettél, lejöttél, mint lélek, inkább úgy mondanám, mert ez a helyesebb, onnantól mennyire sérült, csorbult ez a feltétel nélküli szeretet benned? Ez a kérdés. Oké? És azok a gonosz lelkek a világegyetemben, akik vannak, most nem feltétlen emberekről beszélek, hanem azoknál sokkal gonoszabb értelmes lényekről, ott nagyon nagy mértékben csorbult a feltétel nélküli szeretet. Ugyanis mikor a Teremtő létrehozta magából, tehát kiválasztotta magából a, mondjuk a bármilyen lelket a világegyetemben, ugye milliárd-milliárd lelket választott ki magából, mikor bármelyiket létrehozta, ugyanúgy működtek a lelkek, mint amikor egy földi lélek leszületik a fogantatással, lejön, hogy egy dologgal rendelkezett, a feltétel nélküli szeretettel. Oké? Tehát nem adott tudást a Teremtő a lelkeknek, hanem a lelkeknek saját maguknak kellett tanulniuk. Azért mondom, hogy kellett, mert ez mióta a lélek így létezik, azóta az a feladata a léleknek, hogy tanuljon, fejlődjön. Tehát onnantól, hogy a Teremtő kiválasztotta magából a lelkeket, minden léleknek az a feladata, hogy tanuljon, fejlődjön. De nem mindegy, hogy ez a tanulás, fejlődési út, ez merre irányul. Mert irányulhat afelé, amit úgy hívnak, hogy Sátán, vagy afelé, amit úgy hívnak, hogy mondjuk Lucifer,
stb. Stb. Vagy irányulhat egy sokkal jobb irány felé, aminek alapja a feltétel nélküli szeretet. Oké? És a feltétel nélküli szeretetet és a tudást nem könnyű együtt fejleszteni, működtetni. Miért? Mert a feltétel nélküli szeretet, mint az imént említettem, csorbul akkor, amikor az embert olyan dolgok érik, ahol nem a szeretetet tapasztalja, hanem mondjuk a haragot, gyűlölködést, félelmet, bánatot, stb. Stb. Oké? És amikor egy gyerek ugye 9 hónap után megszületik, ugye 9 hónapot eltölt az édesanyja hasában, és a lélek beleszáll, mert azzal akkor száll bele a lélek, amikor megszületik, ugye az első levegővétellel, ezért ugye gyorsan el kell érni, hogy levegőt vegyen a kisgyerek, hogy az első lélegzetvétellel a lelke, nézd meg, lélegzetvétel, lélek, tehát teljesen azonos a két szó, ugye bekerül a lélek, és akkor onnantól kezdve már ugye kérdés, vagy odáig is kérdés, hogy vajon mennyire kiegyensúlyozott volt az anyuka, hogy már akkor mennyit sérült a lélek abban a 9 hónapban. Utána pedig van 7 év, ami megint komoly próbatétel a léleknek, hogy mekkora sérüléseket él meg maga a lélek. Mert ugye az első 7 évig a gyerekben lévő lélek és maga a gyerek nem tud különbségeket tenni a cselekvések között. És mindent úgy vesz, ahogy azt hall, lát, érzékel. Világos ez? És nem tud különbségeket tenni. A különbségtétel, a teljes különbségtétel az 21 éves korra alakul ki. Addig pedig ugye 7 éves ciklusonként ugrik egyet, és lényeg az, tehát, hogy 21 éves kortól pedig elvárható lenne minden egyes embertől, hogy tudjon különbségeket tenni aközt a dolgok közt, ami vele és másokkal történik. Érted? Tehát vele és másokkal történik. Ezt a legtöbb ember nem csinálja 21 éves kortól sem, pedig ettől függ a boldogsága. Ettől függ, hogy ezt tudja csinálni, vagy nem. De nem is ez a lényeg, hanem ugye az lenne a lényeg, hogy miért is vagyunk itt? Tehát mit keresünk itt a Földön? Mi a dolgunk itt a Földön? Na most a legtöbb embert megkérdeznéd, hogy mi a, miért született ide? Miért született ebbe? Hát ugye megkérdezni, és azt mondaná, hogy mert a apu meg anyu összedugta, amilyen volt. Nem? Bár most sok esetben más se kell, mert ilyen lombikban megoldják ezt a kérdést. Szóval lényeg az, hogy, ezért van. És akkor megkérdeznéd a legtöbb embert arról, most nyugati társadalomról beszélek, nyilván a keleti az ebben fejlettebb, megkérdeznéd a nyugati társadalomban élőket, hogy szerinted volt előző életed, vagy lesz utána életed? Azt mondaná, hogy vagy az, hogy nem tudom, vagy azt mondaná, hogy nem. A legtöbb. Nyilván kivételek vannak. Na most ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy a legtöbb ember azt gondolja, hogy, vagy mondom, nincs tudása ezzel kapcsolatban, vagy pedig az,
hogy egyszer élünk. Tehát egyszer élünk. Na most ezzel az egyszer élünkkel van egy nagy probléma. Főleg azoknál, nem is értem, hogy nem tudják ezt, tehát hogy, nem tudatosodásos állapot ez bennük. Ha egyszer élünk, akkor azok az emberek, akik úgy gondolják, hogy egyszer élünk, és mégis hisznek valami teremtőben, aki, tehát nem azt mondják, hogy az evolúció miatt élünk, tehát az evolúció nem tud egy emberbe belerakni lelket. Világos ez? Tehát az azt jelenti, hogy ha evolúciót néznénk, akkor az ember egy lélektelen lény lenne. Világos ez? Magyarul nem tudna szeretni, nem tudna gondolkodni. Mit jelent az, hogy nem tudna szeretni? Te azt hiszed, hogy az állat tud szeretni. Nem. Az állat az nem szeret, hanem szerelmes. Érted? Tehát a gazdájában, akármilyen hihetetlen, egy kutya vagy egy macska nem szereti a gazdáját, hanem szerelmes a gazdájába. Az ösztönben van a szerelem, a szeretet, egyetlen lény képes a szeretetre ezen a bolygón, azt pedig úgy hívják, hogy ember. Világos ez? Az állatok nem tudnak szeretni, hanem őket a szerelem vezérli. Világos ez? A szerelem és a szeretet közt óriási különbség van, mert a szerelem az a szaporodáshoz kapcsolódik. Oké? Ezért csinál például párzási műveleteket az a kutya, aki nagyon szereti a gazdáját, átöleli a lábát, aztán párzási dolgokat művel. Érted? Biztos láttatok már ilyet. Jó, tehát lényeg az, hogy maga az ember képes csak a szeretetre, a többi lény az nem. És itt egy kérdés van, ugye, hogy mennyit vesztettél el ebből a feltétel nélküli szeretetből, onnantól, hogy lejöttél a bolygóra. És ugye a legtöbb veszteség a 9 hónapos időszakban tudja érni az embert, meg az első 7 évben tudja érni az embert, amikor nincs különbségtétel, mert nincs semmilyen jellegű tudás ahhoz, hogy különbséget tudjon tenni maga az egyén. És ezáltal nagyon sok embernek felnőttként sincs különbségtétel, mert nincs annyi tudása, hogy különbséget tudjon tenni. Mit jelent ez a különbségtétel, hogy tiszta és világos legyen? Mi közöd neked ahhoz, hogy mi történik tőled 2000, 5000, 10000 vagy akár 50 kilométerre vagy 5 kilométerre? Mi között hozzá? Neked ahhoz van közöd, amit közvetlenül téged érint. Ez a különbségtétel. Nem tudom, elég világos voltam-e. És a legtöbb embernek nincs annyi tudása, 21 éves kor után sem, még lehet 60 vagy 70 éves korban sem, hogy különbséget tegyen történés és történés között. Ezáltal olyan dolgokat is magára vesz, amihez az ég adta világon semmi köze, ugyanúgy, mint egy csecsemő. Tehát körülbelül annyi eszük van, mint egy csecsemőnek. Érted? Csak az a különbség, hogy a csecsemőkben sokkal több szeretet van, így van? Tehát, és ez nagyon durva, de így van. Tehát nem, nincs több eszük, mint egy csecsemőnek, érted? Vagy mint egy 6 éves gyereknek. A legtöbb embernek. Nincs több esze. Mert nem tud különbséget tenni azon dolgok iránt, ami ténylegesen érinti őt, vagy nem. De egy kisgyereknek több esze van, mert például, mit tudom én, meghal mondjuk
egy 4 évesnek, csak most mondtam valamit, mit tudom én, valami rokona, és ennyit nem foglalkozik vele, érted? ennyit nem foglalkozik vele, pedig rokona halt meg. Most gondold bele, egy 4 évest mennyire érdekli, hogy mi történik Ukrajnában. De téged érint, mert nap mint nap, nem tudom hányszor megnézed, mi történt Ukrajnában. Jó, az itt tanulók már ebben mások, de ugye ez az előadás nem az itt tanulóknak szól elsősorban. Szóval lényeg az, hogy ugye az a kulcskérdés, mit csinál itt a lelked? Miért van itt? Ez a kulcskérdés. Nem? Tovább kérdezősködnéd a legtöbb embert, akkor azt mondanák, hogy hát megkérdeznéd, mi az élet értelme, akkor azt mondanák, hogy hát, hogy minél jobban érezzük magunkat, vagy tudom én, meg legyen családunk, gyerekünk, együnk, ígyunk, ne legyen a szükségletünkben hiány, ez az élet értelme. Csak ezért nem kellett volna megszületni. Ezért tök jó el lehettél volna ott a létközi állapotban, nem? Ott nem kell enni, nem kell inni, ott nincs hideg, ott nincs meleg, érted? Nem kell ruházkodnod, ott jól érzed magad, ott nem bánt senki, nem kellett volna megszületni. Minek születtél akkor meg? Maradtál volna a létközi állapotban, ha ezért születtél. Érted? És ott boldog lettél volna egy virtuális valóságban. Nézzek a legtöbb ember, milyen boldog a virtuális valóságban, amikor fölvesznek ilyen szemüveget, számítógéphez odaülnek, már olyan képeket tudnak elé tenni, mintha valóságban lenne, érted? És tök jól el vannak. Hát csak az a baj, hogy ugye nem tud végtelenség ott lenni, mert enni kell a testnek, inni kell a testnek, de most gondold végig, ha ezt nem kellene csinálni. A virtuális, tehát a két létközi állapotban, két leszületés közti állapotban, ott nincsen, tehát nincs hideg, nincs meleg, semmi probléma nincs. Ott nincs probléma. Érted? És akkor miért jöttél le? Itt megélni problémákat. És akkor vannak azok, akik ugye öngyilkosok lesznek, azért lesznek öngyilkosok, mert megunják ezt a sok problémát, és hát ha ott majd nem lesz, ott tényleg nem lesz, csak azért nem kéne öngyilkos lenni, mert utána egy olyan életet kap, amit nem tesz zsebre. Tehát a mostani életed az az előző életednek az a jutalma. Tehát a mostani életed az az előző életednek a jutalma. Világos voltam? Eléggé világos voltam. Ha tetszik neked, ha nem, akkor is így van. Ha egyet értesz ezzel, ha nem, akkor is így van. Oké? Ha rendben volt az előző életed, akkor most megjutalmaztak egy jó élettel, érted? Ha nem, akkor nem. De az nem azt jelenti, hogy nincsenek nehézségek. Miért? Miért kapnak az emberek nehézséget? Miért kapnak? Hát ha csupa jó dolog történne az életedben, veled, akkor miben fejlődnél? Mondd már meg nekem. Miben fejlődnél? Gondold végig. Miben fejlődnél? Egy olyan dologgal foglalkozunk a második részben, amit úgy szoktak mondani, hogy számmisztika vagy numerológia. Ez egy ősi tudomány. 25 nagy témánk van, abból egy ez a téma, mi úgy hívjuk ezt, hogy személyiségfejlesztő coach. Tehát egy ez a téma, és képzeljétek, most már most kezdődik a 7. hónap ezzel kapcsolatban, egy hónap az 30 óra. Tehát ami azt jelenti, hogy legyűrtünk eddig 200 órát. És még nincs vége. 180-at. Ja, 180-at, igen, bocsánat, köszönöm. 180-at, így van. Még jó, hogy van kontrollom.
Jó, tehát 180 órát legyűrtünk belőle. Tehát ebben a hónapban meghaladjuk a 200-at. És lényeg az, hogy például annak van egy olyan része, hogy mi a küldetésed. Miért születtél le a Földre? Érted? Ezt úgy hívják, hogy sorsmisszió például, vagy küldetés. Nekem a küldetés jobban tetszik. Sőt, az is van, az is gyönyörűen mindenkinél pár perc alatt kiszámítható, kiszámolható, hogy milyen feladattal, foglalkozással, tevékenységgel, munkával haladhat leginkább a küldetése felé az illető. Érted? Tehát, hogyha valaki tudja, hogy mi a küldetése, tudjátok, milyen érdekes a küldetés? A küldetésben nincs benne az anyag. Hoppá! Nincs benne anyag. Nincs benne az anyag. Senkinek nem az a küldetése, mondjuk, hogy ő, mit tudom én, gyönyörű szép bútorokat hozza létre. Senkinek. Nem érdekes? Tehát a küldetésünkben nincs benne az anyag. A foglalkozásunkban már benne van. De nem a foglalkozásunkért születtünk le, hanem a küldetésünk eléréséért születtünk le. Hoppá! És a küldetése mindenkinek kizárólag fejlődéshez kapcsolódik. Az meg nem anyag. A szellemi fejlődéséhez kapcsolódik. Például mondjuk valakinek az a küldetése, hogy tudom én, megtanulja vezetni az embereket. Csak most mondtam egy példát. Hát az emberek vezetésében semmi anyag nincs. Mármint konkrét effektív anyag. Az teljesen szellemiség. Oké? Tehát vagy például, mit tudom én, mondjuk valakinek az a küldetése, hogy megtanuljon érzelemmentesen gondolkodni, működni. Na ebben mi az anyag? Vagy megtanuljon önzetlenül segíteni. Érted? Önzetlenül segíteni. Ha már érdeket rak bele, az már nem önzetlenség. Az önzetlen segítésben semmi anyag nincs. Az érdek alapon működő segítésben van az anyag. Vagy például, mit tudom, mondjuk, valaki megtanul, meg kell tanulnia, mondjuk teljesen optimistán gondolkodnia, tehát ami azt jelenti, hogy mindig, ha találkozik bármilyen dologgal, mondjuk egy negatív dologgal, akkor keresnie kell benne a pozitív dolgot. Na ebben mi az anyag? Hm? Vagy például mondjuk valakinek mondjuk az a küldetése, hogy az embereket tanítsa, az emberek figyeljenek rá. Érted? Abban mi az anyag? Hm? Vagy például, mit tudom én, valakinek az a küldetése, hogy szeretetet hozzon létre. Érted? Az emberek közt. Abban mi az anyag? Vagy például mondjuk valakinek az a küldetése, hogy mondjuk képes legyen arra, hogy szellemi vezető legyen. Abban mi az anyag? Vagy képes legyen valaki mondjuk egy másik, képes legyen arra, hogy szenvedélyesen működjön. Abban hol az anyag?
vagy képes legyen valaki arra, hogy átszellemüljön. Érted? Abban mi az anyag? És akkor azt gondoljátok, hogy az anyag van központi helyen az életünkben? Senkinek nem az a küldetése. Világos voltam? Itt van a tested, a testeddel egyetlen egy dolgod van igazából. Azt, hogy ami a testednek szükséges, azt biztosítsd. Ennyi. A testeddel kapcsolatban semmivel nincs több dolgod. Érted? Bár sokan még ezt se tudják kellően biztosítani, de tudod miért nem? Mert úgy működik maga a szellemi erőnk, ami bennünk van a lélek által, úgy működik, hogy mondok példát, jó? Tehát a maga a bennünk lévő lélek, képzeld, egy olyan érdekes dolog, hogy minél több tudásod van, annál nagyobb ennek a léleknek a térfogata. Érted? A tömege nem, a térfogata. Jó? Tehát a térfogata. Tehát az azt jelenti, hogyha ugye ez látható formában megnyilvánulna, akkor egy nagyobb tudású lénynek nagyobb a lelke. Érted? Minél nagyobb tudású, annál nagyobb a lelke. Tehát az emberi lélek, hát az egy ilyen borsó, leszületésénél fogva ilyen borsószem nagyságú. Nem bors, borsó. És ahhoz képest lehet növelni a léleknek a méretét. De ez most ebből a szempontból lényegtelen. Na most, de mégsem lényegtelen, mert minél nagyobb a lelked, annál képesebb vagy úgy teremteni vele, hogy amit kigondolsz, az létrejöjjön. Nem tudom, elég világos voltam-e. Ezáltal, ha valaki foglalkozik azzal, hogy nőjön a lelke, az pedig csak egyféleképpen nő a tudás által, akkor az illető képesebbé válik arra, hogy könnyebben megteremtsen a gondolata erejével dolgokat, és kevésbé kelljen fizikailag hozzájárulnia ahhoz, hogy az megteremtődjön. Világos voltam? Nem kell ezeket elhinni. Nekem tök mindegy, hogy te hogy éled az életedet. Én tudom, hogy ez így van, nekem ez bőven elég. De miért mondom ezt el? Amiatt, emiatt. Ugyanis, akik létrehoztak itt minket, megteremtették az életet ezen a bolygón, és itt vagyunk mi emberek, rendezik, hogy itt legyünk, azoknál lejárt az időnk. Mármint abban járt le az időnk, hogy ilyen formában működjünk tovább, mint ahogy eddig működtünk. Hogy működött eddig az emberiség? Hát az, hogy szellemileg nem többek lettek az emberek, hanem kevesebbek. Tehát mondok példát, hogy értsétek. Tehát én régen, mikor gyerek voltam, ismertem bölcs időseket. Érted? Nem is egyet. Például a nagyapám is egy bölcsöreg volt. Most keresd már bölcsöregeket. Ha lámpással kereshetsz. Érted? Lámpával keresgetheted őket, akkor sem nagyon találsz.
Tehát mondhatjuk azt, hogy nem hogy bölcsebbek lennének az emberek, hogy öregednek, hanem elhűlnek. Szó szerint. Lehet mondani, hogy minél idősebbek, annál inkább, nem tudok mást kifejezni, jobban hűlnek. Érted? Nem véletlenül mondják a gyerekre, a picire, amikor megszületik, hogy miben van ő? Bölcső. Bölcs ő. És tényleg, mintha ez lenne már, hogy akkor a legbölcsebb, mikor ott fekszik csecsemőként, érted? És ahhoz képest mindenki egyre kevésbé bölcs. Tehát az lenne a léleknek a célja, hogy bölcsé váljon, érted? És én ezt tényleg tapasztaltam régen, hogy voltak bölcsöregek. És még ezelőtt egy 10 évvel is találkoztam lent vidéken egy kis öregasszonnyal, akkor volt 80-valahány éves, de olyan bölcsességeket mondott, érted, hogy csak leestem. Pedig nem hiszem, hogy ő járt valami képzésekre, hogy bölcsebbek legyenek, vagy bölcsebb legyen. Szóval lényeg az, hogy egyébként még él a kis öregasszony, tudomásom szerint, majdnem 100 éves már. Lényeg az, hogy azt gondolják az emberek, hogy azért születtünk, hogy az anyag miatt, de hogy azért születtünk. Tehát most itt egy kérdés van. Akarod-e azt, hogy a bőrödben jól érezd magad? Ez a kérdés. Tehát akarsz-e boldog lenni? Ez a kérdés. Ugyanis boldogság nincs küldetés felé haladás nélkül. Nincs. Tehát anélkül nincs. Tehát, hogy ne a küldetésed felé haladj, anélkül nem leszel boldog. És van még egy érdekes dolog ebben kapcsolatban. Minél inkább a küldetésed felé haladsz, egy, annál boldogabb leszel, ugye ezt kicsit az előbb másként fogalmazva, de ugyanezt mondtam, de annál könnyebb lesz az életed. Érted? És miért? Mert annál több segítséget kapsz azoktól, akik hozzásegítettek ahhoz, hogy leszüles. Érthető ez? Tehát itt a Földön az emberek kétféle segítséget tudnak kapni. Tudnak kapni közvetlenül angyaloktól, akár fizikai segítséget, és tudnak a fentiektől, ugye az magasabb létforma, mint az angyal, de mind a kettő már az isteni létformához tartozik, pedig mentális segítséget, tehát gondolatok formájában. És minél inkább az ember a küldetése irányába halad, annál inkább kap segítséget. Érthető? Nem kell ebbe hinni. Nekem azt tök mindegy, hogy te mit hiszel. Oké? Én tudom, hogy ez így van, mert erről meggyőződtem. Te meg, hogy miről győződtél meg, vagy miről nem, megmondom, őszintén nem érdekel. Szóval lényeg az, hogy miért nem érdekel? Tudod, miért nem? Mert én élem azt, hogy amihez nincs közöm, az engem nem érdekel. Érted? Nem érdekel. Ennyi. Oké? Tehát tudok különbséget tenni a közt, hogy mi az én dolgom, és mi a nem az én dolgom. Világos ez? Milyen egyszerű. Jó? Szóval az ember a küldetése irányába kellene, hogy haladjon.
De nem kötelező ez. Csak tudod, mi a baj ezzel? Hogy 2035-ig gyakorlatilag mindenki, aki túl akar élni, a küldetése irányába kellene haladnia. Mindenkinek, kivétel nélkül. Mert aki 2035-ig ezt nem teszi meg, mire aranykornak kellene lenni, hát akkor fogják és kivonják a forgalomból. És bekerül egy létközi állapotba. Tehát hogy kerültél ki a létközi állapotból? Úgy, hogy létközi állapotból rábeszéltek arra, szó szerint, hogy ideje lenne már megszületni, kiválasztani egy családot, és oda beszületni az előző életed alapján. Világos ez? És a legtöbb ember úgy születik le, hogy ezt erre rá kell venni, tehát nem azt mondja, hogy na itt vagyok, elegem volt ebből a létközi állapotból, már meg kellene születnem. Sajnos nem így van. Hát gondold végig, mennyi beszámoló van avval kapcsolatban, ha valaki idéglenesen meghalt, az idéglenes azt jelenti, hogy visszahozták, tudod. Tehát idéglenesen meghalt, és mennyi beszámoló van arról, hogy ott milyen jó volt? Nem akar vissza. Érted? És hogy csak azért jött vissza, mert visszaküdték. Érted? Ő már nem akart volna visszajönni. Na ugyanez. Érted? Ugyanez. A létközi állapot az egy ilyen könnyű állapot, csak nem a valóság. Ezért van az, hogy mindenki ugyanazt érzékeli odafönt. Mert mindenkinek ugyanazt a virtuális valóságot mutatják. Világos ez? De ez, hogy helyileg tudjad hova tenni, ez a Vénuszban és a Marsban van. Világos ez? Tehát ott van, oda kerülnek az emberek, akik nem maradnak itt, azok oda kerülnek. Mi az, hogy itt maradnak? Hát akik nem tudják, hogy el kellene menni. Mert akik itt maradnak, azok nem tudnak újra születni. És tudod, mi a baj azokkal, akik itt maradnak? Az, hogy folyamatosan fogy az energiájuk, és ezért mit csinálnak? Rátelepednek egy más, egy élő emberre, és annak az energiáitból táplálkoznak, érted? Töltődnek föl. Úgy, hogy az ő energiáját természetesen elszívják. Érted? És akár ha valaki több ezer éven keresztül is így tud maradni, és így működik. És azok a lelkek, akik itt maradtak, és nem mentek ugye a létközi állapotba, azok egy se boldog. Mert mindnek elfogy az energiája. És kell keresni egy élő embert, amelyiktől elszívhatja az energiát. Oké? Ezért például akár taníthatok is ilyet, már egyeseknek tanítottam, de tömegesen nem, azt, hogy mit csináljatok azzal, amikor téged száll meg, vagy egy, mit tudom én, rokonodat szállja, vagy egy barátodat szállja meg egy ilyen elhalt lélek, és csak azt látja az illető, hogy semmi nem úgy működik, mint előtte. Tehát, hogy az illető csak fáradt, nincs energiája, nincsenek ambíciók, nincsenek célok, és egyszerűen nem működnek, nem működik úgy, ahogy kellene. Jó, szóval lényeg az, hogy mióta ugye én ember vagyok, és eszemet tudom, azóta engem érdekel, hogy hogyan működik az ember, de nem átlagos módon, hanem átlag felett érdekel, hogyan működik az ember, és hogyan működik az élet. És ugye én azt a küldetést kaptam, hogy adjam át, amit megtapasztaltam, illetve adjam át, amit küldenek rajtam keresztül információkat. Tehát én a képzések közben is kapok információkat, sőt, akár olyan formában is kapok információkat, hogy mondjuk leírsz egy kérdésedet, aminek nem tudsz utána nézni a neten, és akkor én előadás közben válaszolok. Nem vicc, ez komoly. És lényeg az, hogy küldik nekem az információkat. Tehát én például, mit tudom én, valakin van mondjuk egy elhalt lélek, meg tudom kérdezni, hogy van-e rajta, vagy nincs.
és akkor mit tudom én, mondjuk 3 percen belül megadják a választ, hogy van vagy nincsen. Tehát például ilyeneket is tudok. Szóval a lényeg az, hogy ugye vannak, akiknek más érzékelésük van ebben kapcsolatban, és ugyanúgy meg tudják állapítani, mint én, csak nem ilyen formában. És lényeg az, hogy 2035-re aranykornak kell lennie, kell. Mi van, ha nem lesz? Hát nagy baj. Ezt úgy hívják, hogy tényleges világvége. A tényleges világvégének 2012 évvégével kellett volna lennie, december 22-vel egyébként évvégével, és még sincs, mégsem lett világvége. Miért? Mert mi akkor már léteztünk. Tehát ami azt jelenti, hogy már ebben foglalkoztunk. És amúgy is sokkal jó ember. Tehát ami annyit jelent, hogy én biztos vagyok abban, hogyha mi már akkor még nem, tehát nem működtünk volna, akkor már ez a bolygó nem lenne. Tehát ez a bolygó azért van, mert a Nyílt Akadémia, tehát a PPH hozta létre a Nyílt Akadémiát. PPH azt jelenti, hogy Problem Prevention Holding, probléma megoldó holding. Jó? Tehát ezt jelenti a Nyílt Akadémiát. A Nyílt Akadémián belül vannak a képzések, és gyakorlatilag ez a tudás, amit nyújtunk, az embereknek akármilyen hihetetlen utolsó esély. Nem vicc. Az mit jelent az utolsó esély? Tehát ez nem azt jelenti, hogy meghalsz, csak nem kapsz következő esélyt. Érted? Tehát nincs más esély. Ez az utolsó esély. Az azt jelenti, hogy várják, hogy elkezd tanulni, és miért a PPA-nál? Hát megmutatom, jó? Itt van. Azért, mert a mindennapokban használható tudás terén itt van a legtöbb információm a bolygón. Érted? Tehát itt van a legtöbb információ. Tehát mehetsz bárhova, de ennyi információt az élet és az ember működéséről sehol nem fogsz kapni. Oké? Na, arról nem is beszélve, hogy ha kapsz valamilyen tudást valahol, vajon mennyiért fogod kapni? Óránként. Mert a használható tudás nagyon komoly ára van ám. Azt nem tudom, tudod-e? Tehát az élet és az ember működésével kapcsolatos használható tudásnak nagyon komoly ára van. Az azt jelenti, hogy úgy átlag ilyen 8-7-8000 forint óránként. Átlag. A tényleg használható tudásnak. De simán tudsz olyan óradíjakat csinálni, vagy belemenni, hogy mondjuk óránként sok 10000 forint. Érted? A használható tudás. Az elmúlt 12 évben nem tudtak olyan problémát felhozni az emberek, amire mondjuk 3 percen belül ne kaptam volna választ, hogy mi a megoldás. A megoldás. Tehát nem arról van szó, hogy itt vagy A-ba, és hogy juss, vagy hogy B-be kellene lenned, nem, mert azt ugye könnyű elmondani, hogy ne ilyen legyél, hanem olyan. Jó, de hogy? Oké? Tehát, hogy az embernek, mondok példát, jó? Éppen beszéltem az egyik tanulónkkal, ez most egy tanítás is egyben, és van nekünk egy módszerünk, ez 10 lépésből áll. A régiek tudják, mi ez a 10 lépéses módszer. És képzeljétek el, azt mondta, hogy lettek ilyen betegségek a neki is, meg a gyerekének is, és elkezdte a 10 lépést csinálni. Például a gyerekének is, kisgyerekről van szó, egy tudom, pár éves gyerekről, bőr problémája lett, ilyen bőrkiütések. És mikor elkezdte a 10 lépést csinálni, szemmel láthatóan eltűnt. Szemmel láthatóan pár órán belül eltűnt a bőrkiütés. Érted? Például neki fájt egy testrésze, elkezdte a módszert használni, a 10 lépést, és gyakorlatilag azonnal eltűnt. De mind a 10 lépést végig csinálta. Oké? Tehát
betegségeknél, tehát beszámolt arról, hogy ez egy csoda, ennek a 10 lépésnek az alkalmazása. Ezt a fentiek küldték, ezt a 10 lépést egyébként. Jó, tehát lényeg az, hogy, olyan dolgokat tanulunk, amire vannak módszerek. És például ez a 10 lépéses módszer bármilyen probléma lehet az életedben, bármilyen. Ez a 10 lépéses módszer megoldás. Ugye a, problémák az alapvetően 4 területre korlátozódnak, tehát ez nem túl sok. Tehát az egyik ugye a betegségben megjelenő probléma, a másik a balesetben megjelenő probléma, a harmadik a, családi problémák, a negyedik pedig az anyagi természetű problémák. És ebben ugye benne van minden. És ha ezek közül, vagy bármilyen egyéb probléma még netántán létezne, és használod ezt a 10 lépést, akkor megoldod. Világos, és megoldod azt a dolgot. De mondom még egyszer. Tehát a lelkünk úgy működik, hogy a tudás révén nő. Ezáltal, mivel a térfogata nő, az energiája is nő. Stim? De nem tud másként nőni. Alkohol hatására, cigaretta hatására nem nő. Csak úgy mondanám. Érted? Hanem a tudás hatására. Milyen tudás? Attól, hogy mit tudom, kitanulsz egy mit tudom én, szakmát, amit eddig nem tudtál, mit tudom én, mondjuk asztalos leszel, csak mondom, mondok valamit, vagy mit tudom én, bőrdiszműves, attól a lelked nem fog nőni. Mert olyan tudás kell, ami az életre vonatkozik, vagy az emberekre vonatkozik. Mert ez a központi kérdés, hogy az emberek hogyan működnek, meg az élet hogyan működik. Érted? Tehát nem az a központi kérdés, hogy milyen szép csöngőt gyártasz, érted? Kit érdekel? Hanem az a kérdés, hogy mennyire tudsz az mennyire tudod az emberek javát és az élet javát szolgálni. Érted? Ez a kérdés. Nincs más kérdés. És ezáltal, hogyha az ember tudást szerez, akkor nő a lelke, szó szerint. Ezáltal nagyobb lesz az energiája, ezáltal több hatást tud gyakorolni más energiákra. A tudás is energia, bármilyen ember, aki működik, halott kivételével, az mind energia, érted? Tehát az anyag is energia, csak az egy koncentrált energia, tehát arra is nagyobb hatással tudsz lenni. Érted? Tehát egy, olyan embernek, aki jól működik, annak nem romlanak el a dolgai. Érted? Vagy csak nagyon ritkán a természetes elhasználódásból. Mert ugye azért természetes elhasználódás az mindenben benne van, kopás, stb. Stb. De nem romlik el úgy, hogy csak úgy, ami nem része a természetes elhasználódásnak. Érted? Egy rossz állapotú ember nem is tud tanulni, eleve úgy kezdődik, hogy egy rossz állapotú ember nem tudja növelni a lelkének a térfogatát, mert nem tud tanulni. Ahhoz, hogy tanuljon, föl kell hozni magát jó állapotba. Ha csak addig is, ameddig tanul, de föl kell hozni magát. És ha az ember tanul, fejlődik, akkor ugye nő ez a térfogat, és nagyobb hatást tud gyakorolni a környezetében, vagy akár távolabb lévő energiákra. Érthető ez? Ez nem csak a, tehát a környezeted, a bolygó is. Érted? Tehát úgy képzeld el, hogy a bolygón lévő energiákra tudsz hatni. Érthető ez? Miért pusztul a Föld? Nagyon egyszerű oka van. Mert az emberek energiája romlik. Rohamosan pusztul a Föld, rohamosan romlik az emberek energiája. Azért pusztul. Világos? Ez épít az ideje, hogy az embereknek az energiája emelkedjen, javuljon. Érthető? De az nem fog javulni sose, csak kizárólag a tudás hatására. Miért?
Miért? Ah, nagyon egyszerű, mert leromlott a hangulatuk, és onnan már nem hozza föl semmi, csak a tudás. Érthető ez? Tehát, hogyha nem lett volna, nem lenne lerontva az emberek hangulata, akkor az jó lenne. De mivel tömegesen le lett rontva az emberek hangulata, semmi nem hozhatja helyre, csak a tudás. Érthető ez? És ebben társakat keresek. Vagyunk szép számmal, de nem elege. Oké? Milyen társakat? Akik tanulnak, fejlődnek, mert akarnak tanulni, akarnak fejlődni, és van bennük egy olyan késztetés, hogy ebben hozzásegíteni másokat is. Tehát, hogy tanuljanak, fejlődjenek. Érthető ez? Mert ha nem lesz aranykor, nem ez van fönn, mindjárt egy pillanat, tehát ha nem lesz aranykor, akkor gyakorlatilag a jó embereket kimentik, és aki meg megmaradt, azokra sajnos rossz sors vár. Oké? De tényleg rossz sors. És ugye mit történik, ha lesz aranykor? Mit jelent az aranykor? Az aranykor az egy elnyomásmentes, átmeneti társadalmi forma. Mit jelent, hogy átmenet? Átmenet a vaskor és átmenet a fenti létforma között. A fenti létforma az azt jelenti, hogy visszakerülünk az aranykor tudásátadásának köszönhetően, visszakerülünk a fenti létformába, ahonnan jöttünk. Világos ez? Tehát visszakerülünk a teremtőhöz. Jó? A teremtő által képviselt társadalmi formába. Világos ez? Tehát oda kerülünk vissza. Onnan jöttünk, bevállaltuk ezt az iskolát, amit úgy hívnak, hogy Föld, és oda kerülhetünk vissza, de ehhez kell egy olyan fajta társadalmi forma, ami elnyomásmentes, hogy az emberek képesek legyenek ténylegesen fejlődni, és ne hullámozzanak. Addig mi a megoldás? Hát amit már itt többen csinálunk, azt, hogy csak és kizárólag olyan emberekkel vesszük körül magunkat, akik itt tanulnak. Hoppá! Érted? Az azt jelenti, hogy aki nem tanul itt, azzal vissza van fogva a kommunikáció. Azért, hogy az ő kommunikációja ne hasson ránk. Világos ez? Tehát azoknak az embereknek megnézed a kommunikációját, akik nem tanulnak itt, hát köszönöm szépen, nem kérek belőle. Érted? Sajnos. És most ebben kapcsolatban nagyon durva voltam, de ez van. Tehát nem kell. Tehát én nem nézek naponta híreket, még hetente se. Tényleg. Nem érdekelnek, hogy mi van a világban. Érted? Engem az érdekel, hogy velünk mi van. Érted? Ez érdekel. Mert az, ami velünk történik, az érvényes ránk. Többiek meg úgy jártak, ahogy jártak. Érted? Tehát az aranykor egy olyan társadalmi forma, hogy az emberek képesek szeretetben, békében együttműködni. Tehát de ezért kénytelenek vagyunk beszélni emberekkel, és mondjuk föltenni neki annyit, olyan kérdést, egy mondat, hogy mennyire vagy nyitott a saját fejlődésedre. Ez a kérdés. Ha azt mondja, hogy nem nyitott, akkor viszontlátásra. Ennyi. Oké? De te egyébként úgy csinálod az életedet, ahogy akarod, felőlem te az elnyomókkal nyugodtan diskurálj. Aztán majd megnézed, hogy milyen állapotban leszel az elnyomóktól. Oké? Tehát az elnyomókkal csak akkor diskuráljon az ember, ha tudja, hogy hogy kell. Világos ez?
Márpedig az emberek ezt máshol nem tanulják, csak itt, hogy hogy kell az elnyomókkal kommunikálni. Oké? Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok!